vagyunk a FEOVÁN, a LEDlenszernek a standjánál, és megnézzük az idei év, illetve a tavalyi évvégi innovációkat, új lámpákat, úgyhogy most erről lesz szó. Gyertek, nézzük meg! Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit! Engem Veres Jánosnak hívnak, a Kapacitás Kft-nél dolgozom, és a LED-lenzer lámpákról szeretnék egy pár gondolatot nektek megosztani, illetve felkelteni az érdeklődéseteket, hogy vásároljatok minél többen. Akár nálunk, akár pedig a viszontaladóinknál. A tavalyi év egyik siker szériája a HF széria lett a fejlámpáknál, a LED-lenzernél. Ezt 3 minőségben tudjuk gyártani, 4-es, 6-os és a 8-as verzióban gyártjuk ezeket a lámpákat. Mindegyik lámparól azt kell tudni, amit a LED-lenzer forgalmaz, hogy 7-es, azaz 7 év garanciával biztosítunk a gyártó. A 8-as lámpáról beszélnék először egy pár gondolatot, a HF 8-as lámpáról. Erről azt kell tudni, hogy 1600 lumennel képes világítani, és a világon egyedülálló módon tudja ez a Truly Hands-Free funkció, azaz a teljesen kéz nélküli fókuszálás funkciót. Ez azt jelenti, hasonlóan, mint az adaptív tempomat, azon az elven alapszik, hogy másodpercenként 400 impulzust kilő, és tulajdonképpen egy lidar van benne, nem? Igen, tehát mint ahova nézünk, ő oda fog fókuszálni. Tehát horgászok, vadászok esetében, aki szerel vagy zsigerel lent, akkor oda egy derítőfényt fog. Ha távolban nézzük, akkor össze fogja húzni a foncsot, és oda pedig egy boost üzemmóddal fog kilőni. Azért ez nem. Tehát ebbe a lámpába abszolút nincsenek mozgó alkatrészek, csak a ledek világítnak. Tehát ez teljes mértékben vízálló IP68-as szabványnak megfelelő ez a lámpa. A lámpáról a súlyát szokták kérdezni, nagyon sokan, nincs 20 deka, tehát 194 g. Ki tudjuk venni a lámpát? Így néz ki. A legnagyobb újdonság ennek a lámpának az elődökkel szemben, hogy itt már egybe van építve a lámpa test és az akkumulátor is. Eddig ugye külön voltak, ami azt jelenti, hogy a lámpára adtuk a 7 év garanciát, az akkumulátorokra 2 év garanciát kapott eddig a LED-lenzer felhasználó, de mivel ez egybe van építve, így mind a lámpa testre, mind pedig a akkumulátorra él a 7 év garancia. Nagyon hosszú élettartamot tud neki biztosítani, ami azt jelenti, hogy boost üzemmódban, ami 1600 lument jelent, 3,5 órát tudunk világítani vele. Az jó, tényleg. Ha optimalizáljuk ezt a lumenszámot, és optimális a világítás, akkor egy olyan 90 órát is képes világítani. Mágneses a töltője. Igen, láttam. Tudjuk tölteni hálózatról, tudjuk tölteni powerbankről, vagy akár kocsi töltőről is. Tehát mindenféleképpen úgy tudunk vele dolgozni. 2 méteres töréstesztje van, ami azt jelenti, hogy a 2 méterről lejtjük, kiesik a kezünkből, semmi baj nincs vele. Éreztem, hogy ő valami alumíniumot vezet, vagy magnézium? Igen, alumínium vázban van, hiszen az 1600 lumen az már bőségesen termel hőt. Hőelvezetés. Igen, viszont ezt előre el fogja vezetni, és itt a homlokunknál mindössze 28 fokot fog érezni a felhasználó. Tehát azért azt tudni, hogy a lítium oxidnál egy 55 fokos hőmérséklet, az nem számít. Tehát az egy üzemi hőmérsékletnek számít, de az nekünk már meleg lenne. Neki egyébként van közép fejhevederje is, tehát 3-as hevederű, mert neki már van súlya. Viszont nagyon jó a súlyelosztása, én felhasználóként is használom. Nehéz, látom. Én enélkül használom, viszont a csomag tartalmazza a keresztpántot is, tehát aki azt mondja, hogy stabilabban szeretné, akkor az sokkal jobban meg tudja ezt csinálni. Sisakra is például azzal javasolt. Vagy van hozzá sisak adapter is? Az egy másik szegmens lesz majd, az a Work széria lesz, arról is fogok majd beszélni. Azt kell tudni, hogy a LED-lenzer 3 szegmensben gyárt lámpákat. A Core verzió. Ez a high-tech. És látom, valami Bluetooth is van benne, tehát... Igen, tehát ez már tudja a Bluetooth csatlakozást, ami azt jelenti, hogy egy ingyenes applikációt letöltünk a telefonunkra, App Store-ból vagy a Google Play-ből, és hozzákapcsoljuk a lámpát, és nagyon-nagyon távolról is be tudjuk kapcsolni akár. Be tudjuk kapcsolni, színeket tudunk rajta változtatni, fényerőt tudunk rajta változtatni, tehát nagyon-nagyon jól működik. Na most 3 szegmensben gyárt a LED-lenzer lámpákat. Van a Core verzió, ami a home and hobby, horgászok, vadászok, barkácsolók, túrázók, barlangászok, méhészek, bárkik használják, kutyasétáltatók. Van a Work verzió, amit kimondottan a melósoknak találtak ki. A különbséget azt teszi, minden ugyanazt tudja a lámpa, amit az előbb elmondtam. Különbséget azt teszi,
hogy ennek a színvilága, ez a fekete-sárga, ami jellemzően a munkás dolgokra, illetve teljesen a sisakkal kompatibilis. Aha. És különböző, igen, és különböző kiegészítők vannak még benne, illetve ez még egy plusz protektorvédelemmel van ellátva, ami az előbb említett 2 méter helyett itt már 5 méterről... Igen, látom is, hogy ilyen gumírozott a körbal. Ő egyébként ugyanúgy alumíniumból van, vagy ő esetleg ABS-ből? Minden ugyanaz, csak azt kell tudni, hogy egy nagyobb protektorvédelemmel rendelkezik. Jó? Értem. A harmadik verzió az pedig a Signature verzió, ez a luxus extra kategória. Ez mindenből a legtöbbet teszi bele, ami létezik. Jó? Tehát itt, ha én azt akarom mondani, amit az előbb elmondtam, a HF8 Core és HF8 Signature különbséget azt teszi, hogy ez 1600-2000 lumennel képes világítani, illetve ebben már benne van a kék és a zöld fény is. Amíg ez csak piros fénnyel üzemel, addig ebben már ez is benne van. Már a 3 fény. Illetve van még egy olyan újdonságunk, ami a sima Core verziónak egy RGB, tehát Red, Green, Blue, azt szintén tudja keverni ezeket, igen, de ő nem tud csak idézőjelben mondom, hogy csak ott 1600 lument. Jó? Jó. Egyel kisebb verzió, ez a HF6-os lámpa. Itt annyit tesz a különbség, amik az előbbiekkel elmondtam, hogy ez nem tartalmaz a Truly Hands-Free funkciót, tehát ebben nem, ebben kapcsolok, 3 beállított fokozat van, és alul tudom állítani még a fényerőt. Azt én az előbb elfelejtettem mondani, a 8-asnál majd ide bevágjátok, jó, hogy erről még azt kell tudni, hogy ez egy okos lámpa, ő mindig a külső fényviszonynak megfelelően állítja be a fényerőt, automatikusan, ami a legideálisabb, legoptimálisabb. Viszont az ember még tud ráadni, vagy visszavenni belőle a fényerőből, ha úgy érzi, hogy neki ez kevés vagy sok, tehát még pluszba tudunk. Aha. Jó, és akkor visszatérek itt a 6-osra. Itt 1600 lumen helyett itt 800 lumennel képes világítani, ami még szintén nem kevés, tehát egy nagyon-nagyon jó. A súlya az valamennyivel kevesebb lesz, most így gyorsan puskálok, ez csak 12 deka, tehát 125 g, ezzel szemben ez 194 g. Jó? És itt be van állítva a fényerő, 3 alapfényerő, ebből a legnagyobb az a 800 lumen, és itt alul tudunk majd ezen is együtt dolgozni. Igen. A beszálló kategória, illetve a futóknak, sportolónak, mert látom, hogy ez egy elég könnyű kis lámpa, 72 g. Ez egy ultra könnyű verzió, egy 72 g-os, ez ugye ez műanyag ágyban van, tehát azért ez nem tudták úgy megoldani ezzel a kikönnyítéssel. Erről azt kell tudni, hogy előre beállított 3 fényerő van, amiből a legerősebb az az 500 lumen, ami nem kevés. Köszönöm szépen, hogy mindezt bemutattad nekünk. Be foglak én is titeket követni, úgyhogy erőt, reménységet, ahogy mi mondjuk. Köszönjük szépen a lehetőséget, és remélem, hogy sok emberre felkeltettem el az érdeklődését. Szervusz. Köszönöm szépen, ciao, ciao. Szevasztok! Mi ez? Hát a nézőim ott néznek téged. Mi újság? Csak Ugye, nem a lámpákat nézed. Ugye nem élőző. Nem élő. Engem most Majd írtak le felvétel. YouTube egy hétre. Igen, a fegyver miatt? De csak a... Hát live-ban nem szabad fegyver. Itt vagyunk a Les
a standjánál, és itt egy fiatal ember, aki vállalta, hogy bemutatja nekünk a lámpáit, mégpedig az Olight lámpákat. Ugye az Olightról ismerhető, hogy hát nem ma kezdték az ipart, így eléggé kiforrott, jó minőségű lámpákat gyártanak. Nagyon sok szeretettel köszöntünk benneteket a Leitz Hungáriának a 2025-ös FEOVA standján. Igen, ahogy mondtad, hát az Olight az minden évben most már közel 10-15 éve dolgozunk velük együtt közösen, és hát minden évben ezt a kis pultocskát meg tudjuk tölteni az újdonságaikkal. Most éppenséggel magának a kiállításnak a tematikája miatt ez a felső oszlop az, ami igen, nagyon szépen adogatunk el belőle. Kiváltképpen az egyik az Olightnak az újítása, ez a Warrior X3-as lámpa, amit ugyan taktikai, vadászati célokra fejlesztettek ki, viszont egy 2500 lumenes, ormótlan erős EDC LED-del működik, rendkívül praktikus funkciókkal. Amit érdemes a lámpáról tudni, hogy teljességgel tölthető, egy nagyon jó minőségű 21700-as akkumulátor hordja meg, ez 5000 mAh-át képes, tehát vadászathoz, horgászathoz, vagy csak egy sima mindennapi használatra. Az akkumulátort ki kell hozzávenni, hogy töltsük, vagy magának lámpatesten? Nem kell kivennünk, ezt is nagyon szeretjük, mert hogy az Olight gyakorlatilag teljes palettájánál egy kis mágneses töltőt kell ide a végére rácsattintanunk, ezt bele kell dugnunk egy hálózati adapterbe, és már tölti is a lámpánkat, amiket az Olight töltői egy olyan 2 óra alatt fel is tudnak tolni, és igen, így az akkumulátorra nem lesz gondunk. Van rajtunk egy nagyon praktikus kis taktikai pánt, tehát ez rendvédelemtől kezdve már csak egy mindennapos használatig is tök jó fogás biztosít nekünk. Az Olightban természetesen. Közben mondhatod. Az Olightban kifejezetten egyedi, hogy rendkívül jó minőségű repülőgépek gyártásához használt alumínium ötvözeteket használnak, és ezzel nagyon pici, nagyon könnyű, nagyon kompakt súlyra maga a lámpa, és ez párosul a fantasztikusan jó hőelvezető képességével, tehát nem melegszik fel a lámpatest, még aktív és hosszas használattal sem, úgyhogy emiatt mi nagyon szeretjük, a vadászok, horgászok kiváltképpen választják ezt a lámpát. Ennek a taktikai lámpának mi a hatótávja? Ennek a taktikai lámpának ez éppen a 2500 lument igen, nagyon szépen kiteríti nekünk, tehát ez egy 560 méteres, ez egy leginkább keresőlámpának vagy puskalámpának szoktuk javasolni. Aha, igen, elég erős hotspotja van. Ott a szarvast meg is láttuk ott a sarokban. Igen, ezekből egyébként az Olight gyakorlatilag a szortimentjében ezt a 2500, vagy esetleg vannak még új modelljeink, például 5000 lumenes modelleket szoktak kihozni a piacra, ez az, amit még megfizethetően a fogyasztóknak az asztalára tudnak tenni, és például vannak még ilyen kis nagyobb bacska lámpáink is, ezt kifejezetten puskalámpának tervezték, egy nagyszerű mágneses szerelékkel felcsattinthatjuk a csőnek az aljára, és egy gigantikus, akár 1600 méteres hatótávot is elérhetünk. Aha. Ennek már láthatóan egy nagyobb bacska fényereje van, ez inkább szúrt fényű, úgyhogy igen, ez még a sakálvadászathoz is, illetve a ragadozó gyérítéshez nagyszerűen lehet használni. Ennek durván 1500-1600 méter effektíve a hatótávolsága. Fantasztikusan jó, ezt is nagyon szeretik a vadászok. Illetve az Olight nagyon szeret az outdoor felhasználáson kívül kemping célokra is lámpákat gyártani. Éppen most mutatta be az Olight Proves vagy Proves, ahogy jól esik lámpáját. Magyarosan vagy angolosan? Igen, magyarosan, angolosan. Ez egy 5000 lumenes, szintúgy EDC LED-es megoldás. Fantasztikusan jó, mert kétféle üzemmódot is kapunk. Van benne egy sima kereső funkció. Igen, ennek is leginkább szórt fénye van, a keresőlámpáknak tökéletesen alkalmas. Nagyon jó kis fénye van, hidegfényt használ az Olight nagy részben, illetve még van egy jópofa újításuk, ez egy kemping funkció
vagy kempingezéshez kitalált kis lámpácska. Ezt le tudjuk tenni az asztal közepére, és egy nagyon jó kis meleg hangulatfényt tud nekünk kreálni. És akkor mehet a kártyaparti, mehet a kártyapart, igen, nagyon kellemes meleg fény, nem bántja a szemünket, és bravúrosan jó üzemideje van. Mi nagyon szeretjük ezt a kis lámpát, nagyon nagy népszerűségnek örvend. Itt is szintúgy a mágneses töltővel tudjuk tölteni a lámpánkat. Ami azért is hasznos, mert minden egyéb fényfelületre oda tudjuk ugye így van, rögzíteni, pontosan. Ez is akár a sátornak a plafonjára mindjárt ott egy csillár. Így van, ezt nagyon jó, hogy kiemelted. A kiállítások alkalmával előszeretettel szoktuk a kempinglámpákat kivinni, mert rendkívül praktikus kis újdonságokkal, nagyon jól felszerelhető mindenhová, szerelő lámpáink is vannak, nagyon jó kis választás. Az Olight egyébként nagyon dinamikusan fejlődik, éppen Las Vegasban nyitották meg a tavalyi évben az első fizikai boltjukat, és a hosszú tervű céljaik, hogy leginkább az egész világon minden fogyasztónak, minden felhasználónak legyen lehetőleg egy Olight címkével ellátott kis lámpája a háztartásában, úgyhogy igen, ki tudjátok próbálni a Leitz Hungária bemutató termében, illetve a legtöbb vadászboltban is elérhető, és várunk mindenkit nagyon sok szeretettel. Mi a 7. kerületben, a Damjanics utcában vagyunk, és ott a bemutató teremben az összes modell, mert hogy egy hatalmas palettával rendelkezik az Olight, a legkülönbözőbb szín és festés-variációkkal, és a legkülönbözőbb felhasználási területekre, akár egészen kis pici kulcstartóktól kezdve. Fegyverlámpa is, pisztolylámpa. Igen, fegyver, pisztoly, sima kereső, mindennapi használatra, kempinglámpák, fejlámpák, nagyon jó kis praktikus megoldásokat használ az Olight. Hát nagyon szépen köszönöm ezt a rövid Mi köszönjük, hogy kijöttetek. Erőt, reménységet. És igen, mindenkit várunk nagyon sok szeretettel. Ezt nézzétek, mit találtam. Hagyományos értelemben petárda, de egyébként nem az. Úgyhogy náluk itt, mi is vagytok? Mirmur? Dirdur. Nem Mirmur, hanem Dirdur. A Dirdur cég forgalmazza, és itt van Benni, és elmondja, hogy milyen jogszabályi környezete van ennek a dolognak, és mire használják. Mert hogy én mire szeretném, azt tudom, vadriasztásra többnyire, mert ugye akik ilyen outdoor környezetben mászkálnak, nekik fontos az, hogyha valami vadnesz van, akkor azért elriassza maga körül az állatokat, leginkább a medvéket. Hát így van, én pont azt mondtam az úrnak az előbb, hogy jobb, mint egész nap kiabálni. Mondjuk ugye Székelyföldön, szerintem egy kényelmesebb megoldás néha eldobni, nem 20 perc, 10 percenként egy ilyen vadriasztót. Hát igazából úgy megy a jogi dolog, hogy ezt nagyon sokan nem tudják, és az úr is meglepődött, papi, ha szabad így becézni, hogy egész évben lehet tűzjátékozni, hogy ezt a kérdést tetted föl teljesen, amikor ide érkeztél Stanford. Igen, mert hogy ez van a fejekben, hogy szilveszterkor még másnap, éjfél után, másnap le kell adni, vissza kell reggel 6-ig vinni. Hát vissza kell vinni, igen, a 3-as kategóriát, amúgy F1 és F2-es kategóriából nettó hatóanyagban, nem a telep vagy a rakétacsomagnak a teljes súlya, hanem maga a nettó hatóanyagból egy kilót tárolhat az ember otthon. Aha. Nagyon sok mindenről nagyon sok mindenről nem tudnak az emberek, mert nem szeretnének, hogy tudjanak róla. Aha. Mi pont ezért vagyunk, ezért küzdünk, folyamatosan próbálunk azon lenni, hogy az embereket tájékoztassuk ezekkel a dolgokkal kapcsolatban. Aha. És ugye amiről beszéltünk, hogy mondtuk, hogy határon túl mondjuk petárda, nálunk vadriasztó, ezt azért tudjuk megtenni, mivel ugye P1-es kategóriába gyártják, ezáltal ugye munkavégzésre használható pirotechnikai termékké minősül, amelyet ugye megvásárolni meg lehet, és akkor innentől fogva tényleg vadriasztáshoz, esetleg vannak akik szórakoztató pirotechnika forgatásokhoz, durranás imitátornak, mert amúgy hanggenerátor, ugye szokták használni,
Nagyon sokféle felhasználási terület van, valaki tényleg vakondot is próbál, mert ugye vannak füstjeink is. Hát az vakondal óvatosan, mert védett állat saját telken belül is. Én soha nem csinálnék buzdítunk senkit ilyenre. Na de mivel biztonságosabb ez a gyújtótechnika, mint a régi petárda? Ugye erre is kitértünk az előbb. Az a biztonságosabb, hogy igazából ő Európa egyik legnagyobb és legjobb gyártója és forgalmazója, a cseheknél Klázek, nálunk Lasek, ilyen jó magyarosítottuk, és van benne egy bengál elegy, gyújtás után ez az, ami először bevillan, és utána ég csak a hatóanyaghoz tovább, ugye van benne végig egy ilyen gyújtó elegy, tehát nincs az, mint régen, hogy egybe folyt, összefolyt, és akkor igazából egyből történt a robbanás. Tényleg megbízható dolgok, és sokszor ez ténylegesen is így van, mert mi évi nagyon sok ilyet tesztelünk, meg járunk mi is forgatni, és hosszabb az időzítője is, mert emlékszem, hogy a régebbi petárdánál szinte egész lapos volt, és megmutatom közelre is a kamerának, nem egyből ég el. Most itt azért nem fogjuk kipróbálni, mert nem biztos, hogy örülnének, meg talán a szabályzat se engedi. hát lehet kitiltaná minket a Hungexpo-ról. Igen, bár mondjuk azért itt van mindenféle trombitálás, mindenféle hanghatás, úgyhogy most milyen akciótok van, és meddig tart? 2-t fizet, 3-at fizet, de az csak ide szól a helységre. Csak ide szól, tehát lekéstétek, mert pár óra múlva már pakolás van, fizikailag, de igen, szokott lenni akció, meg e-mailben, feliratkozók között szoktatok ilyen kedvezményeket adni. Igen. Úgyhogy srácok, de még gyorsan fussunk végig, nekem számomra ez volt, ami érdekes, de mi az, ami még szerinted érdekes lehet? Hát a te csatornád nézőinek azt beszéltük is, hogy például a füstök azok mindenféleképpen. Füstök. Mutatnál egy ilyen füstös cuccot? Természetesen. Nem a pultból fogom kivenni, mert szívunk vele folyamatosan, hogy utána visszarendezzük, hanem mutatok szépen. Aha. Így. Tehát füstgránát. Így van. És itt van nekünk egy prezentáló darab is, ők is dörzsfejjel érkeznek. Ez főleg az elszoftosok miatt. Tehát ő nem robban, ő csak füstöt okált ki magából. Minimális gyújtó lángja az elején ugye van, de attól függetlenül, amikor az már leég, ugye szintén az elegy, akkor utána már csak füstöt okált ki magából. Különböző színű füstöket? Így van, 10 színű füstünk van, hogy már előbb említettem, hogy ő már saját gyártásban működik, 2 percesek, fotósok, videósok, de igazából a szórakoztató pirotechnikát kedvelők is nagyon-nagyon szeretik. Árértékarányban nagyon jobbat nem tudnék mondani az országban, és nem azért, hogy hozzá, de ez így van. Aha. Jó, egyébként én nem vagyok annyira ismert a füstökben. Ez mennyire okozhat egészségkárosodás, vagy mi az a szint, amikor már azt okozná? Tehát nyilván számba gyújtom meg, és belefújja, akkor már az orromon meg a füleme jön. A hő is. Ja, hát nyilván ez hőt is termel, így van, mert ég. Így van. Alapvetően én szurkoló is vagyok, hogyha úgy van egy stadionban, tehát van tér, akkor nem minném, hogy károsabb lenne, mint mondjuk Budapesten élni. Vagy így, hogy mondjam, hogy hozzátesz. Akkor ez itt a Ferencváros, igaz? Akkor ez félre. Ez meg a Dózsa, meg látom, ti is dózsások vagytok. Akciózunk, és ugye az országban ő csak nálunk van, legális módon beszerezhető. Oké, nagyon jó. Hát köszönöm szépen. Mi köszönjük itt szépen. zárjuk, megyünk tovább, mert még rengeteg látnivaló van, úgyhogy el is búcsúzunk. Egy élmény volt, uram, nagyon szépen köszönjük. Szervusz. És akkor remélem azért még találkozunk. Megvittem. Ja, és iratkozzatok föl rájuk is, mert kapjátok a jobbnál jobb akciókat. Diri-duri, dur-dir-dir-dár. Így van. Dur.